látszik már Szilfer mozgásán, hogy ezek már az utolsó pillanatai. Kis Dani! És egy hatalmas gól az újpesti védőtől. Egyszer csak ott termett az újpestiek 17-ese, és milyen gyönyörűen varta föl a korongot a jobb felsőbe. Megint előre Kovács nagyon nagy tempóban, és egy nagyon nagy helyzet, és egészen elképesztő. Hát ez most a különbség a mérkőzésen a csapatok között. Az Újpest, hogyha helyzetbe ér oda a miskolci kapu elé, kihasználja könyörtelenül, a DVTK pedig nem tud ilyen minőségi lövéseket elhelyezni ellenfele kapujába, ellenben most Kis Patrik góljával. Már újból 2 gólos a vendégelőny. Le a feladó helyre, és onnan pontatlan volt a visszatett korom Nükvisz, Eceványi. Hozzáért a védőpostja. Ez szép, gyönyörű gól, az igen. Na, itt van Tiala, bemutatkozott végre. Utána egy villany gyors mozdulattal tenyeresre és föl. Vagy oda kell neki csapni, vagy a védőnek nem szabad engednie, hogy beforduljon. Most vissza. Ez tiszta lövőhelyzet. Lassan, ó, micsoda játék! Gól! 2-2, Kovács Alex. Hát ami szép, az szép, ezt most gyönyörűen csinálta az UTE. És egyenlít. Kovács, aki ugye a válogatottban is bemutatkozott, nem is akárhogy. Ez egy pofás akció volt. És meg is érkezett a második újpesti gól.